Hát akkor repüljön az utolsó labda! Miért tetszenek állni sorba? Tetszenek tudni, hogy kinek köszönhetik, hogy banánt kapnak ki? A 3 kívánságban banántért. Úgy érzem, hogy tapsult neki. Elintézte, hogy most önöknek jut egy kis banán is. Azt, hogy 3 kívánság, a kívánságom az, hogy minél előbb teljesítsd a kívánságomat.